Na hát úgy tűnik, hogy kétgyerekes anyukaként már csak ruhahajtogatás közben tudok beszélni hozzátok. Konkrétan szerintem másfél hete nem volt időm leülni videózni, pedig megfogadtam, hogy idén tényleg minden héten szeretném bekapcsolni a kamerát, és eddig egyébként tök jól ment így a kerttel kapcsolatos kis munkálatokat mutattam nektek legutóbb, meg van egy-két videóm vágás alatt, elkezdtünk a podcast epizódokat is felvenni, szóval nagyon izgalmas az is. De így a heti vlogok, napi vlogok tekintetében teljesen el vagyok úszva. Mármint, hogy az egész családi életünkkel vagyok teljesen elúszva, hogyha őszinte akarok lenni. A helyzet az, hogy visszatértem munkába most már, igazából nem is tudom, hogy mikor, hetekkel ezelőtt, lehet, hogy hónapokkal ezelőtt, azt sem tudom, hogy milyen nap van. Szóval itt az ideje, hogy egy kicsit meséljek arról nektek, hogy hogy vagyunk, mi újság, milyen a két gyerekes élet, és mik történnek mostanában. Hamarosan megyünk bele a nyári szünetbe, ami egyrészt tök jó, meg tök izgalmas, másrészt azért egy kicsit félelmetes is, hogy itthon leszek, és leszünk egy 5 éves gyerekkel, akinek végtelen energiája van, és nem megy semmilyen nyári táborba, vagy bármilyen ilyen ügyeletre. Szóval végig itthon leszünk együtt, 4-esben, és hát ugye nyilván a kisebb lányunk most lesz még csak 4 hónapos, Szóval igen, 2 teljesen más életkorban vannak, és 2 teljesen más módon kell rájuk figyelni, illetve szórakoztatni őket. Szerintem ezt már említettem nektek jó párszor, de nálunk a nagyszülők sajnos még dolgoznak mindannyian, mert mit nyilván az azt jelenti, hogy tök fiatalok, szóval alapvetően ez egy pozitív dolog, de én emlékszem, hogy amikor kisgyerek voltam, rengeteg időt töltöttem nyáron a nagyszülőknél, tényleg volt, hogy hetekig velük voltam, és ez így a világ legtermészetesebb dolga volt, és soha nem csinálnám másképp, mármint én nagyon örülök, hogy ez így volt a gyerekkoromban. Vidéken is rengeteg időt töltöttem a nagyszülőkkel, illetve itt Budapesten is, és tényleg életem legjobb emlékei közé tartoznak, úgyhogy egy kicsit sajnálom, hogy a mi gyerekeinknek ez most így jelenleg nem adatik meg, mert tényleg a nagyszülők 24 dolgoznak. Az egyik oldalon ráadásul még szombatonként is, úgyhogy csak a vasárnap van számukra, ami tényleg igazán ilyen pihenőidő, és nem akarjuk rájuk sózni a gyerekeket így vasárnaponként. Bella kisebb korában, ilyen 1-2-3 éves korában azért egy kicsit több szabad idejük volt, és többet tudtak rá vigyázni, meg volt, hogy ott is aludt, ez mostanában. Hát nem is tudnám egyébként megmondani nektek, hogy utoljára mikor aludt ott, most eszembe jutott Hát igen, amikor Lili megszületett, konkrétan akkor aludt, mert ugye nyilván bent voltunk a kórházban. De ugye nagyon nincs erre most lehetőség sajnos, úgyhogy ilyen 2 személyes szórakoztató bizottság vagyunk, és igyekszünk kitalálni mindenféle aranyos, érdekes, interaktív programot így nyárra, szóval ha van bármi ötletetek, akkor azt légy írjátok meg, mert én nem is tudom tényleg tavaly mi volt. Tavaly egyébként Bella volt tánctáborban, de nem igazán tetszett neki, és alapvetően ő elég nehezen nyit idegenek felé, hogyha valakit már megismer az első 15-20 perc után, akkor nagyon-nagyon felszabadult, és bárkivel tök jól eljátszik, és nagyon sok kis barátja van, de ilyen nagyon idegen, új közegben nem annyira szeret menni, ahol nem ismer senkit, szóval inkább ő is ilyen zárkózottabb típus, mint amilyenek mi is vagyunk. Én nem bánom tényleg, hogyha itthon van egész nyáron, a barátainkkal úgyis rengeteget fogunk találkozni, mert szerencsére egy csomó barátunk lakik itt a környékünkön, szóval akár minden nap le tudunk menni a Dunapartra, meg tudunk programokat szervezni, úgyhogy gyerektársaságban nem fog hiányt szenvedni, de kifejezetten így táborokat most még nem nézegettem neki. Egyébként nagyon-nagyon szeret lovagolni, szóval szerintem fogom vinni nyáron is, hogyha nem lesz ilyen 48 fok, mint tavaly. Ezen kívül pedig igazából medencével, homokozóval készülünk neki, meg hát ahogy láthattátok az elmúlt videókban próbáljuk egy kicsit rendbeszedni a kertünket, meg most már basszus 9 hónapja itt lakunk át. Tudjátok hinni, számomra ez ami felfoghatatlan. Annyira gyorsan elment ez az idő, hogy tényleg úgy érzem, hogy 2 pislogtunk, és el is telt. És hát maga a 2 gyerekes élet, megmondom őszintén, hogy eddig még nem annyira más, mint az 1 gyerekes élet. Nyilván 24 foglalkozni kell egy újszülött kisbabával, szóval ez a része ugye evidens. De mivel ő még nem tudja kifejezni az akaratát, meg nem tud menni, kúszni, mászni, nem kell utána konkrétan rohanni, és folyamatosan a nyomában lenni, és lesni minden egyes mozdulatát, ezért még nem annyira megterhelő, mint amennyire majd valószínűleg az lesz, hogyha már mindketten teljesen 2 különböző dolgot szeretnének csinálni, és 2 külön irányba rohannak folyamatosan, és konkrétan szerintem egy szót nem fogunk tudni váltani egymással Ádámmal. Szóval most még egyre kicsit kielvezzük, hogy Lili ennyire pici baba, és hogyha valahova letesszük, akkor
ott marad. Az alvás annyiban sokat változott, hogy most már nappal is vannak hosszabb alvásciklusai. Hosszú alatt azt értem, hogy mondjuk ilyen fél és másfél óra köztiek. Én Bellánál sem hittem a nappali alvás kényszeres erőltetésében, és nem altatgattam egy-másfél órán keresztül ilyen lesötétített szobában Fehér Zajnál. Szóval őt is, hogyha kivittük levegőre, elnyomta az álom, vagy tényleg ringattuk egy kicsit és elaludt, akkor szuper, de hogyha láttuk, hogy nagyon nem megy a dolog, túl fáradt, vagy egyáltalán nem fáradt, akkor viszont elengedtük, és akkor aludt, amikor aludt. Szóval hát most is ezt az elvet követtük, és nagyon szuperül bevált. Tök jól kialakult már nála egy ilyen kis alvás rutin. Éjszaka pedig már konkrétan 8 órákat alszik, ami számomra felfoghatatlan. Bella is nagyon jó alvó volt, de szerintem azért ő ilyen 4-5 óráknál nem aludt többet. Nem emlékszem pontosan, mert ilyen nagyon rég volt. De Lilit letesszük este 7 és 8 között, és 8 órán keresztül alszik, ami tényleg felfoghatatlan. Az egyetlen rossz ebben, hogy így hajnali 3-kor, vagy 3:30-kor szokott ébredni, és mi ugye értelemszerűen nem fekszünk le este 7-kor, hanem még Bella is fent van, meg mi is utána még vacsorázunk, meg még összeszedjük a lakást, meg még dolgozunk egy csomószor. Szóval azt mondanám, hogy így átlagosan éjfél előtt nem jutunk el az alvásig, és ő ugye 3:30-kor legkésőbb kell, de minden éjszaka rituáliszerűen. Szóval így most annyira nem jó ez az egész, mert hogy ugye 3-3 és fél órát tudunk aludni egy huzamban, és aztán utána pedig már hajnalodik, világosodik, melegszik fel az idő, szóval egy kicsit most emiatt felborult az alvásunk, mert így Ádámnak és nekem. Amikor picit kisebb volt, akkor pedig ilyen este 7-8-tól aludt úgy szintén, viszont éjfélkor mindig kelt, és akkor még etettem, és akkor utána volt egy hosszabb 5-6 órás alvása, szóval ilyen hajnali 5-6-ig aludt, és az úgy nekem tökéletesen elég volt, hogy éjféltől mondjuk ilyen 6-ig aludtam, de most ez a 3 óra ez számomra nem kielégítő, úgyhogy én egy kicsit most hullafáradt vagyok, de próbáltuk egyébként felkelteni éjfélkor, hogy aludjon hosszabbat, így reggelig, de valamiért most nem. Ez a bűvös 3 óra, ez most nagyon megragadt neki, úgyhogy ő egyébként 100%-osan kipihent, kiegyensúlyozott, tényleg nagyon jól kialussza magát. Rólunk ez most nem mondható el. De a lényeg az, hogy ők jól vannak, és Bellával is minden, hál' Istennek, tök szuper. Nagyon-nagyon szereti a testvérét, iszonyatosan kedves vele, eddig nem fedeztünk még fel ilyen rivalizálást, vagy komolyabb kiakadásokat. Nyilván tudom, hogy amikor majd nagyobbak lesznek, és esetleg ugyanaz a játék fog kelleni, vagy pont, hogy teljesen más szeretnének majd csinálni, akkor biztos lesznek nagy veszekedések, de ahogy mondtam, most még egyelőre élvezzük, hogy az egyikük ennyire picike, és ilyen jól el vannak. Úgyhogy egyébként minden nagyon szuper így az alváson kívül, de hát az meg olyan, hogy egy örök változó, és lehet, hogy mire ezt a videót látjátok, addigra már tök más lesz az alvási rutinja, szóval ebben a korban ugye ez még tök normális. Na, befejezem ezt a hajtogatást, aztán utána kipakoljuk a bevásárlást, meg felfújjuk a medencét, fel is töltjük vízzel, és hát indulhat lassan a nyári szünet. Tudom, hogy kismilliószor meséltem már, de annyira szeretem, hogy ilyen hatalmas ládákban hozza a Tesco nagy bevásárlást, és nem kell utána 250 szatyrot elhajtanom, meg általában nagyon sok konzervet rendelek tőlük. Rengetegféle babkonzerv, paradicsom, kukorica, csicseri borsó, minden ilyesmi van náluk. Nagyon-nagyon jó árérték arányban, szóval én mindig tőlük szoktam venni, és van, hogy egyszerre 15-20 konzervet rendelek, úgyhogy értékelem nagyon, hogy nem zacskókban hozzák, de nem ezt akartam mesélni. Szóval fut náluk jelenleg egy nyári promóció, aminek keretein belül, hogyha a klubkárddal vásároltok, mert pedig mindenképpen klubkárddal vásároltok, ezt most csak így zárójában mondom, de nekem körülbelül 1-2 éve lett klubkárdom, és gyökeresen megváltoztatta a bevásárlási szokásainkat. Van, hogy 10-15 ezer forintot spórolunk a végösszegen, ezt teljesen komolyan mondom, szóval ez így nem a promóció része, csak el akartam mesélni, hogy egyébként tényleg nagyon hasznos. Viszont most, hogyha klubkárddal vásároltok, akkor minden 3000 forintot meghaladó vásárlásért kaptok egy ilyen e-matricát, amit viszont be tudtok váltani Lego termékekre, ami azért különösen vicces, mert pont pár héttel ezelőtt szerettem volna venni egy ilyen Lego tárolót Bellának, hogyha itt vagytok egy ideje, akkor lehet, hogy láttátok már, szerintem egy ilyen másfél éve karácsonyra kapott egy ilyen tárolót, és azt azóta már bőven kinőttük, folyik, ömlik ki belőle a Lego minden oldalán,
és szerettem volna neki újakat venni, hogy rendesen el tudjunk pakolni. Egyébként a Tesco-ban rengeteg legót lehet kapni, nagyon jó áron vannak, szóval mi is egy csomószor, amikor együtt megyünk bevásárolni, akkor kap ilyen kisebb legókat, és nagyon szereti őket. Vannak ilyen egész nagyok is, ilyen mindenféle különleges Disney királynő és ilyen-olyan, meg vannak ezek a kisebbek is, szóval tényleg hatalmas a választék, úgyhogy érdemes körbenézni náluk. És ahogy mondtam, a promócióban szereplő tárolókra most be tudjátok váltani ezeket az elmatricákat. Egyébként volt egy ilyen mini Lego fejtároló is, ami szintén annyira cuki, hogy nem tudtam otthagyni. Ebből van kisfiús meg kislányos verzió is, és majd megmutatom őket, mindjárt kibontva, csak Bella alszik, szóval most nem akarom felvenni a szobájába, de hogyha felébredt, akkor majd elpakoljuk végre a legóját, amire őszintén szerintem én sokkal jobban vártam, mint ő. Szóval nézzetek rá a promócióra mindenképpen, június 26-áig, illetve a készlet erejéig tart, úgyhogy érdemes minél hamarabb kihasználni, nehogy elfogyjon valami, amit kinéztetek, illetve csak úgy önmagában a Tesco Lego kínálatát is érdemes átböngészni, mert tényleg nagyon jók vannak. Szóval erről a tárolóról van szó, már korábban is mutattam nektek ilyen tök jó kis kiúszható fiókos, és egymással lehet építeni ugyanúgy, mint a rendes legót, viszont ahogy látjátok, azért ő már eléggé kinőtte ezeket a tárolókat, és nagyon-nagyon sok legója van itt lent is, úgyhogy most ezeket fogjuk belepakolni ezekbe a kis új dobozokba. Na, szuper, természetesen működik a dolog, annyi, hogy ez nem fiókos, hanem ugye leveltől teteje, viszont sokkal több dolog fér bele, mint ezekbe a kis pici fiókokba. Vagy hát nem is tudom, igazából nagyobbnak tűnik benne a tároló, de aztán lehet, hogy csak ilyen optikai csalódás. Azért megmutatom nektek is, hogy lássátok, miről beszélek. Szóval ennek levehető a teteje, a másik pedig ugye ilyen fiókos koncepció, és így első ránézésre nekem úgy tűnt, hogy talán ez a doboz, ez tágasabb, mint ez a fiók, de nem tudom. Talán magasabb egyébként szerintem, mint ennek a fióknak a teljes magassága. Lényegtelen, a lényeg az, hogy passzolnak egymással az elemek, és most meg tudjátok vásárolni kedvezményesen a Tesco-ban. Segítsek, vagy ki tudod? Si? Jó, mi? Látod, ez nem fiókos, hanem ez így felfele nyílik. Tök jó, nem? Igen, jó. Tök jó, hogy lány. Igen, direkt választottam meg. Várjunk, lehet választani? Van fiú is. És a fiú minden? Milyen színű? Hát ugyanúgy sárga, de szerintem egyébként rajta is van, látod? Ott a fiú, ott meg a lány. Bella egyébként mostanában annyira aranyos dolgokat rajzol, hogy az valami hihetetlen. Legszívesebben felfesteném őket a falra, komolyan. Annyira jók. Nagyon-nagyon tetszenek. Ilyen tök jó színes, mintás, foltos dolgok. Nagyon ügyes. Na, kell neki szerinted pelus? Buzi. Igen. Hozom akkor. Köszi. Egy kis pelenka update egyébként, most abszolút a Pampers vált be nekünk, sokkal jobb szerintem, mint a Libero. Régen elég sok Liberót használtunk, de most egy csomószor kifolyt belőle így éjszaka a dolog, úgyhogy most már csak Pampers használunk, a törlőkendőből meg mindig is azt használtuk, úgyhogy ezzel továbbra is nagyon meg vagyunk elégedve. A slag az elér ideig egyébként? Nem ér. Ez a csúszda, ez körülbelül ilyen fél éveseknek van. Igen. Nem baj, nagyon tetszett neki, szerintem használni fogja. Remélem, hogy nem pukkott ki alatta. Na, természetesen pont nem ér el medencéig a kerti slagunk, és most nincs kedvünk elmenni venni egy újat, úgyhogy kb. 250 év lesz, mire megtöltjük a medencét, de most ilyen nagy ikás dobozokba gyűjtjük a vizet jobb ilyen. Na hát az egyáltalán gyorsabb megoldás, Ádám onnan a
terasz másik végéről ide pörcsköli a slagból a vizet, de teljesen jól működik. Mindjárt készítem. Látod? Leereszted, de most fújtuk fel. Mondjuk igaz. Felfújjuk újra, jó? Nagyon jól néz ki. Ezzel fogsz fürdeni? Igen! Ezek a kis kezek, meg ezek a kis lábikók. Jövő ilyenkor már te is pancsolhatsz. Egyszerre kezdtük el elveszíteni a hajunkat így a 4. hónap környékén. Ott volt a medencém csúszdáján. A medencé csúszdáján? Nagyon cuki. Hoztam neked fagyit. Köszi. Szívi. Megnézem, hogy milyen. Hú, hát azért melegnek nem mondanám. Neked már meleg? Nekem már langyos. Neked már langyos? Hú, itt nagyon langyos. Ott nagyon langyos. Mondjuk itt egy picit hidegen. Tényleg? Megfogod itt? Egyébként tényleg nem olyan hideg. A virágaink egyébként változatlanul gyönyörűek. Nagyon-nagyon jól bírják itt, ahova ugye ültettük őket egyáltalán. Nem lett semmi bajuk, az összes tényleg nagyon szép, szóval szuperül túlélték itt a hőséget. Locsoljuk őket napi 2-szer. Nagyon nagyra nőttek már. Itt vannak a kis fűszernövényeink is, ezek is nagyon-nagyon szépek, az összes tényleg. És itt a fű, ezt nézzétek mekkora még csak. Pár hete vetettük el a magokat, illetve azóta még egy körben vetett Ádám, de óriási már. Pont most akarta lenyírni, csak nem volt ideje elmenni, nincsen fűnyírónk, most akart venni, csak nem volt ideje rá, de majd, hogyha hazajöttünk, akkor lenyírjuk. Itt vannak a kis növények, amiket ültettünk, nem tudom, emlékeztek rá, de nagyon-nagyon nagy már a fű, nagyon szép. Komoly buli lesz ma este itt a cumisüveg fertőtlenítő mellett, láthatjátok a 2 alkoholmentes sörünket, nekünk már csak ez jut. Viszont ezt meg akartam mutatni, ez a H&M-ből van, és mostani kollekció szerintem baromi aranyos, és nem csak sörnyitó van, hanem van hozzá ilyen bordugó is, ami még vár arra, hogy felolvassam, de nagyon-nagyon aranyosak, majd leteszem a linket hozzájuk a leírásba. Holnap egyébként elutazunk, képzeljétek, most csak Balatonra, összesen 4 napra megyünk, idén megfogadtuk, hogy biztosan nem megyünk hosszabb idő. Tessék szépen! Köszönöm mondani, 3 napra mentünk. 4 napra megyünk összesen, 3 éjszakára, az 4 nap. 4 nap és 3 éjszaka? Aha, igen, izgi lesz. Szóval, 4 napra megyünk összesen, és ez az egyetlen egy első és utolsó utazásunk ezen a nyáron. Lili még ugye nagyon picike, úgyhogy egyrészt amiatt sem szerettünk volna hosszabb időre vagy messzebbre menni. Másrészt tavaly voltunk júliusban Horvátországban, és valami brutálisan meleg volt, szóval meg is fogadtuk, hogy soha többet nem megyünk meleg időben meleg helyre. Tényleg elviselhetetlen volt a forróság, és nem is éreztük annyira jól magunkat, így, hogy perzselt egész nap a tűző nap, valahogy egyikünk sem ilyen napozós, egész nap tengerpartra kifekvős típus, abszolút inkább ilyen városnézősök vagyunk, csak hát nyilván így a gyerekek miatt tök jók ezek az ilyen tengerparti medencés helyek, de elviselhetetlen hőség volt, úgyhogy most csak 4 napra leugrunk Balatonra, hál' Istennek nem lesz 50 fok, azt néztük, hogy tök jó időnk lesz. Aztán majd szeptemberben kilövünk és elmegyünk hosszabb időre, messzebb helyekre, de most egyelőre itthon töltjük a nyarat, és szépítgetjük a kertünket, meg a házunkat, úgyhogy ezek a terveink. És most neki látok a vége láthatatlan mennyiségű mosásnak, én nem tudom, hogy nálatok hogy van, de nekünk összesen ugye csak 2 gyerekünk van, de így is minden egyes nap tele vagyunk szennyessel, és mosunk meg, szárítunk, úgyhogy most is berakok egy mosást, aztán utána elkezdek pakolni a lányoknak, szerintem egy bőröntbe bele fognak férni bőségesen, így, hogy csak kevés időre megyünk, és izgi. Ez a legelső utazásunk 4-esben. Eszeveszett tempóban nőnek egyébként a gyerekek, mindketten most. Lili belenőtt 3 hónap alatt a 68-as méretbe, úgyhogy 50-essel kezdtünk, és abban is kb. Így elveszett. Úgyhogy szinte 2-3 hetente veszem a ruhákat, meg ugye most változott nyilván az időjárás is, hogy ennyire nagyon meleg van, de kb. Mindent ilyen 2-3 hétig tudok ráadni, szóval izgi. Na, felhoztam a strandruhákat is a csajoknak, bár nyilván Lilinek még nem viszünk úszómellényt, azt csak úgy felhoztam, hogy legyen itt, de Belláit elvisszük, illetve
napkalapokat, kis fürdőbugyit, Lilinek tettem könyveket, meg még viszünk neki egy-két ilyen csörgős játékot, Bella saját magának pakolja plüssöket, játékokat, úgyhogy azt majd ő intézi, és hát lányos anyukáknak ismerős lehet ez a bőrönd, minden tiszta rózsaszín és lila. Egyébként természetesen a bőröndbe csak a ruhákat, cipőket teszem meg, ugye ezeket a krémeket, naptej, sebtapasz, meg minden ilyesmi, de ugye a játékaik, meg az ilyen strand kiegészítők, meg homokozó játék, meg nagyobb dolgok, azok nyilván nem a bőröndbe mennek, úgyhogy csak a ruháikra értettem, hogy az majd befér egybe, de az tök jól be is fér. Na de most, hogy nagyjából meg vagyok a pakolással, neki is állunk az esti rutinunknak, úgyhogy el is köszönök tőletek. Egyébként az estéink viszonylag fixen szoktak alakulni, Bella ugye már 5 éves nyilván, szóval neki van egy normál, standard menetrendje, és tulajdonképpen ebbe csak így integráltuk Lili dolgait, szóval nem alakítottunk egy ilyen teljesen új esti rutint, ugyanúgy ilyen 7 óra körül kezdődik a vacsora, fürdetés, meseolvasás, altatás, stb. Nyilván 2 teljesen más korú gyerekről van szó, szóval ez ilyen 2 emberes munka, mert az egyikünk végez az egyikkel van, a másikunk a másikkal van, és teljesen más dolgokat kell velük csinálni, meg ugye külön szobában is vannak, szóval nem az van, hogy tényleg leültetem őket, és akkor mesét olvasok nekik, ami tök jó lesz majd pár év múlva, de most még egyelőre, amíg az egyikünk az egyiket altatja, a másikat altatja, és nyilván Lili hamarabb elalszik, utána én még át szoktam jönni Bellához, vagy hogyha Ádám ringatja Lilit, akkor ugye fordítva, de tök jó, hogy este még van körülbelül egy ilyen fél óránk 3-asban, és Bella is tökre igényli ezt a közösen töltött időt, amikor a tesója már alszik, és akkor csak vele tudunk mindketten foglalkozni, úgyhogy szeretjük a kis esti rutinunkat, és hát ahogy a videó elején is mondtam, gyakorlatilag a hajnali 3 órás kelésen kívül minden abszolút a legnagyobb rendben van, meg tényleg nagyon jól el vannak, nagyon aranyosak ketten együtt, meg mi is tök jól vagyunk igazából. Fáradtak vagyunk, de ahogy mondtam, ez majd úgy is változni fog hamarosan. Biztos vagyok benne, szóval igen, köszi, hogy itt voltatok ma is, és nem sokára jelentkezem egy következő tartalommal, fogalmam sincs, hogy mivel, mert egy csomó minden van így félig felvéve, meg félig megvágva, de majd valamivel. Köszi, hogy itt voltatok ma is, sziasztok!